Itt vagyok egy rövid videóval, amiben kapok egy tárgyat, ami nem tudom mi. Most mit csinálsz? Megkaptam a masinát! Mesterlövészfegyvert megkaptam. Masina. Most? Aha. Hát most ezt be fogom nektek mutatni, nem tudom milyen. De ezért nézzétek csak. Szeretem, mert azért erős. Főleg Kriteszeron, csak az a baj, hogy úgy lehet vele lőni, hogy... Ennyi, ott egy 150. XD. Ja. Na, erre nem is számítottam, hogy ezt kapom. Játékokban is ezen nevem. Hol van már? Az itt te már győzők 2v1-be izé. Na, még egy killt össze szeretnék vele tolni. De hol van? Várjál. Az szép volt. Ezt kilőttem. Lehet, hogy csak body shot volt, de kilőttem. Ja, itt van. Szép. És már unom. Na mindegy, ez a rövid idő, annyira tudnak az figyelmet. Sziasztok!